Jó, tehát akkor ez azt jelenti, hogy az alapvédvonalunk készen van. De ez a szilícium termelés, ez ebben a formában karcsú. A fekete homokból is lehet ugyanúgy szilíciumot sütni. Én nem tudom. Hát abból fekete szilícium lesz, nem? Hú, bazd meg. De igazából innen jönnek a dögök. Már hogy már most is jönnek, már ketten jönnek, innen alulról. Tehát tulajdonképpen elég lenne itt bezárni őket. Nem? Gondolom. Nem is értem, hogy itt mi van, mindegy. A régmúlt emlékei vannak ott. Igen, Azokat gyorsan gyorsan legaláltak. lelőttek. Aha, lelőtték őket. Ez a szürke ott mi? Nem tudom. De tulajdonképpen itt, ha lefalazunk, hogy a poén kedvéért, hogy ki ne találja, hogy itt lefelé jönnek, akkor ezt így elzárjuk kb. És itt azt csinálunk, amit akarunk. Mert hogy itt nincs átjáró nekik, csak a repülődögök tudnak átjönni kb. Ja. És van itt minden is. Jó, hát szénbányákat kell amúgy alapítanunk. Azt mondja, hogy ahol az előbb volt, ahol próbáltad helyrehozni a dolgot, a Zolik azt írja, elvileg oda javítót kell tenni, és megjavítja és újra is indítja a dolgokat. Igen, csak ahhoz Zolika le kell vinni neki oda az áramot, meg mindent át kell tyúkbelezni az egész környéket, Igen, nem? igen, igen, tehát hogy azt a területet ott még nem fogjuk elfoglalni most. És akkor biztos lehetsz benne, hogy azt tényleg jó be is kell védeni, mert rögtön a tornyokat fogja, az áramforrásokat fogja támadni. Hát, ahogy elnézem, a bázis felé vezető legkönnyebb út. Utol mennek. Ja, nem kell, van mellette szénbánya, tényleg. Itt, ahol most vagy itt, hogyha építesz rá bányákat, és akkor raksz mellé egy combustion generátort, vagy mi a szar az, nem? Kíváncsi ezek, hogy meggyógyítja őket. Nem igazán. Van áram, minden, nem javulnak. Ja, vissza lehet bontani nyersanyagért, nem? Igen, azt csinálom. Amikor az nem is baj. Nézem a sült csirke illatát, megyek meg is nézem. De paraszt leszek, mert nem eszek hozzá köretet, csak savanyút, hallod? Ha miért ennél hozzá köretet? Hát nem tudom, mert azt mondják, Magyarországon mindez köretet kell lenni, nem?
Én nem tudom, ez a rizs krumpli, amit így erőltetnek állandóan, ez Én se értem. Én mondjuk krumpit tettem alá egy kicsit, tudod, hogy a szabba beleszeltem a nyers krumpit, és akkor majd tudod, olyan sül a párolódik a cucc közben, amit ereszt ki magába a folyadékot, abban meg talán megfő a krumpi is, nem? Aha. Ja. Azért egy velős pacarnak nem állok neki azért. Nem? Fenyves, elnye már kajára érek vissza. Hát egy jó kis velős pacal, csípősen. És akkor minden még áramot is kell vezetni, mi? Mindjárt csinálok. Látom, nem kicsibe gondolkodsz. Hát próbálom növelni a méreteket. A szombaton mézes sörös csülköt csinálok majd Péknél módra. Oké. Okay. Figyelj, megmondom, hogy mi a cím, aztán majd nyitom az ablakot, hogy ki ne törjön. Meg a pala is kinyitja, nem? Nekem már nyitva van. Ja, mert akkor hadd jöjjön a MZ per X jelentkez. Nem tudok kizúmolni addig, ameddig építkezek egészen betek. És az hogy vezetett ki? Gondolom a falakon is átmegy ez a szar, nem? Hát mindenem. Ha híddal gondolom, mindenem. Jaj, a hídet ne is emlegessük. Amíg a híd a folyót átöleliszel iden, azaz! Ne csináljátok, srácok, már most is 6 főre fogok főzni. Nem baj, most már 6 vagy 8, nem mindegy, fenyves. Hát igen, ezt akartam mondani, hogy... Szedd össze magad, fenyves! Régen én jártam olyan lakodalomban, hogy nem ismertem az egész bagást, de bementünk, mert tudod, nem nézte senki. Leültünk, sok sikert kívántunk a párnak, az zabártunk. Azt hitték, hogy valakinek a rokonai vagyunk, hallod? Hát nagyobb lakziba simán. De az egy bunkóság. Azt mondja a Krisztus, mi négyen vagyunk pluszba. Itt mindenki a zabagép. Aha. Nincs akkor edényem, ma még 3 személyre kéne. Akkor semmi gond, 2 menetbe kell főzni. Ennyi, 2-szerre kell megfőzni. Na, hol van egy kis szem? Itt alul. Pedig eddig úgy volt, hogy a szegény ember kajája volt a zsíros kenyér, most már az se lesz az. Nem, az a milliómosok kajája lett lassan. Az 1000 forintos kenyér ára, nem? Meg a zsírról nem is beszélünk. Hoppá, a magodban egy nyersanyag elérte a maximumot, megsemmisítésre kerül, és ez a 4000, aha. Szóval 4000 rész után már nem tud, az megsemmisíti. Csinálta nagyobb raktárat? Jó, hogy elfejleszted, aha, értem, aha, oké. Gyorsan elfejlesztem, persze.
Ez mekkora genyóság, nem? Nem, hogy akkor megállna, nem menne bele, több megsemmisül. Na most mit mondjak erre? Na mindegy, a Azt itt a fenyves pil. Na, hát akkor várjál, A szilikon gyártást beindítottam. 12 főre kell már főzned fenyves. Ja, hát lassan el is kezdheted. Hogy hétvégére kész legyen. Na mindegy, a szilikon gyártást ezt egy kicsit fölturboztuk ezzel. Azt nézem, hogy ez az idiót, ez mindenfelé köpi ki. Ahol futószalagot látott, köpi ki a cuccot. Nem igazán megy neki az, hogy a kimenetek hova menjenek. Pedig nagyon dolgozok az ügyön, hogy legyen elég szilikonunk. Na, akkor a következő ilyen, amin elkezdhetünk dolgozni, hogy ha van még szén, karbon. Nem tudom, csak én érzem úgy, hogy kevés a pályán a szén. Mi ez? Grafit nyomda, réz, meg ólom kell bele, azt értem. Igen. Folyamatosan pittyeg a telefonom valamiért. Hát biztos küldött az állambácsi donétet. Állambácsi? Azt kétlem. Ezért nem érdemes fölállnom, hogy megnézzem, hogy az állambácsi donétet küldötte. Ja. A magyar államtól nem számíthatunk ilyenekre. Figyelj, csinálunk ha. Ilyen kéggenyót is, nem tudom mi volt ez, grafit. Szed homokot, meg szenet egyszerre a szénbánya. Aha. Hát meg gondolom rálógott a maga a bányagép. Ah, valószínűleg. De van valami fúrógép, ami titániumot tud szedni, csak nem tudom honnan. Fúrógép, pneumatikus izé, csak ehhez kell ez a grafit, amit most csináltunk. Ha. Jó van. Grafitnál túloldalra is kell szalag, minek? Olyan szépen kiteszi, hogy nem igaz. Ja. Ott van, rá van kötve, mindegyik ráköt. Na már négyen jönnek, mutatja a robotnál, hogy merről jönnek, látod az a ah, kis igen, piros? Igen, igen, és a tornyokat nem építi újra, amit lerombolnak viszont. Hát, csak meg tudja javítani esetleg. Ha nem pusztulódik el, gondolom. Igen. Arc. Na. Jön a kisvonat. Tü-tü-t. Jó, hát a kisvonat, majd mindjárt lelő egy tornyot, közben meghal, az kész. Pont az az egyet vitte le. Zölden villag, amit javít, aha. Na. Komoly. Ezt kezdtük el nyomni szilíciummal. De hogyan lett 11 kár ezed? Azt írja az összes nyersanyag.
Én azt nem tudom. Most 9,2, ja. Nyomom bele, az a lényeg, hogy... De nem nagyon tudom elhasználni. Jaj, lehet, hogy az előző bázisokon is szedik a nyersanyagot, nem? És az is itt hozzáadódik. Azt mondod? Én Mondjuk azt mondom. Az lehet, az lehet. Hát honnan van 5100 szenet, hallod, itt nincs is annyit. Szerintem Az... szedi az előzőn. Aha. Jó. Az mondjuk nem baj. A kutatásnál így jobb. Ott a kutatásnál látszik legalább. Na, Na, de nem most már megy le be tudod, elég szén. tudod rakni a fúrót. Aha, miért? Ja, nagyobbat? Nem tudom, hogy az mit csinál. Hát homokot lehet vele bányászni, meg rezet. Gondolom, nagyobb dózisban nyomja ki magából, gondolom én. Tipre, igen. Hát írták, hogy gyorsabb. Írták, hogy gyorsabb. Nézem, hogy a kutatáshoz mi kell, tudod? Ide ólom, meg szilícium a napenergiához, majd szilícium még, tehát a szilícium az nagyon kell. Oda is szilícium kell. Oda is szilícium kell már csak. Mindenhova szilícium kell. De konkrétan a szilícium a... mindenkinek kell a szilícium. Ez a kettes szintű bánya. Ez egyes szintű bánya, de homokbányászatra raktam be. Csak, hogy mindegyik szilícium készítő tudjon dolgozni. Hát gondolom akkor a kettes szintűt meg ilyen szénre, meg ilyenekre kell, hogy gyorsabban jöjjön, nem? Ha mondjuk ez nem hülyeség, amit mondasz. Most nem tudom, rá lehet építeni azokra? Aha. Akkor ábrédelődnek. Aha. Kevés a szén, akkor lehet upgrade-elni. Feltéve, hogy van elég ilyen kék nyersanyagunk. De majd lesz, és akkor átábrédeli. Amit ugye így gyártunk, itt. Így gyártjuk. Minden mennyiségű szenet fölzabál. Az én bármennyit. Itt a szénnel van a bajunk alapvetően, hogy kevés. Most van nem a rész. Ja. Még itt van, még egy kockát ide le tudsz rakni arra a két kis szélre, amit van lejjebb, látod? Oda is tudsz rakni, ide, pont, aha, oda is tudsz rakni egy bányát legalább. Úgy. Lehet, hogy az nem sok, de annyival is több kerül bele, nem? Persze. Itt mindent ki kell maxolni, úgy néz ki szénterén. Na, már öten jönnek. Na, már föl is húzta szinte mindet. Igen, a szenet, azt upgrade-elni kell, abból kevés van, már hogy így egyébként van a pályán különböző helyeken mindenféle szénforrás, csak hát ezt ki is kell aknázni.
Itt vannak lent, aha, itt jó sok van. Két helyen is. Vagy a szénbányászat. Készüljenek itt el a dolgok. A szilícium se túl jól áll, meg a ezése. Ez a másik se. Azért már alakul, mert már 50 van belőle a kékből. Valamit Mind írt a a fenyves. Két részletben meg vagy húzatva, Pala, már így is 5 órád ment el a főzéssel, 3 órány az előfőzés, hogy vajpuha legyen, és másfél lassú tűzön sütés, és fél óra pirítás. És 10 percenként kenegeted majd mézes búzasörrel, Kronenburggal, ahogy az 1664, azt hiszem. Nem baj, hát figyelj, hát most legalább kiteszel magadért, hogy mi is jól lakjunk, nem? Igen, csak nem Ezzel tudom, hogy is, mit tesznek a többiek. ezzel is támogatod a csatornát. Én nem tudom, mit tesznek a többiek, tudod. Azt én sem. Hol van a... Router. És még áramot is kell neki adni. Hurrá! Hát különben nem lesz elég vicces. Ja. Nézem, hogy... De egyébként elég az a két generátor. Ott megy a csihipuhi. Időnként Na azért. Újra kell építenünk. Ezt megtehetné magától a javító is. Hát gondolom, annak is lesz majd valami upgrade-je, gondolom, nem? Bene se tudja. Na, én a szilícium gyártást ezt így megpróbáltam felpörgetni. Egyelőre egyébként a sikerráta alacsony, de már rajta vagyok az ügyön, hogy több legyen a homokbánya hozzá. Hál' Istennek az legalább nem túl drága. De a futószalag gagyi. És arra nincs valami upgrade? A majd kutatás. Lesz hajó, ami körbejár, és építi vissza a dolgokat. Oké. Na, akkor lesz javító, lesz építő robot. Na, gyors a futószalagra nincs. Lesz illuminátor, ami világít, mikroprocesszor, ha lesz elég szilíciumunk. Futószalagoknál nem látok egyelőre, a titán az nagyon probléma, majd az extraction outpost szektor, meg biomass szintézis szektor, ilyenek, és akkor jönnek majd az upgrade-ek. Hát továbbra is azt mondom, hogy csinálod körkörösen ugyanazt. Azt írja a fenyvesen, lesz gyorsabb futószalag is. Hát már réges-régen itt lenne az ideje. Azok valami pirosak. Igen, az ilyen robbanósak. És honnan lesz titán fenyves? Hát majd egy másik pályán. Ja. Ólom. Mert most ugye mi az alappálya melletti pályát indítottuk el. De az újabbhoz gondolom meg kell valami, vagy az már azt is el lehet majd ezután indítani? Amit? Hát az újabb pályát. Nem ezt, ami mellette van, hanem egy újabbat, tudod. Egy persze, újabb persze, persze.
Szerintem el lehet. Akkor pörgesd meg a dolgot, nem? Mert legyen kész ez is, aztán kész. Jött a következő hullám, nem? Elindítottam. Igen, gyűlnek a nyersanyagok, ami kell. Azt néha eldurantjuk valami kutatás dologra. Uh-huh. Ezt mondja, hogy itt a, van ilyen mikroprocesszor, majd lesz. Egyszer csak lesz, ha lesz elég szilikonunk. Vagy szilíciumunk, hogy pontosítsak. Ja, mert szilikon, mert akkor azt a nőknek ajánljuk fel. Nagyobb igen? Dudák kér. Persze. Nagyobb dudák? Aha. Sose rossz, ha van. Lehet, hogy húzni kéne vele párhuzamosan még egy kábelt, vagy mi? Azt csinálom. Hol van ez a híd? Várj, Pala! Most előadásban kábelt fektetsz. Bizony. Igen. Ez a Beszarok Live. Besza Behu. Azaz. Ha most mit csináljak? Hát ilyen ez a játék, hogy kábelt kell fektetnem. Ennyi. Jó, ez volt a Bridge Conveyor. Mert itt most már nagyon... nagyon nem bírja a rendszer kitolni magából az anyagot. Nem jött a szilícium, mert hogy nem bírta kitolni azt az anyagmennyiséget. Uh-huh. Ezek még mindig jönnek. Hát de már csak 5 hullám van. Oda néz az mekkora darab. Aha, elég kemény darabok jönnek néha. De a nagy mennyiség azért megoldja a problémát. Meg persze. Látom, azért jó sok szened lesz. Na most már lesz. Nem használta föl, mert tehát, hogy feltornyosult a cucc. Ha elfogy ez a széncsík. A fenyves látod, mit írt neked? Aha, igen. Aha. Sose szerettem a szilvát, de nem szartam be tőle még. Én se. Én nem voltam egy nagy szilva rajongó. Mondjuk évente megittam 1 liter szilvát. Ja. De évente, tehát, hogy... Ja. Miért nem megy az ott? Olyan lassúnak tűnnek nekem itt a dolgok. Mert hogy itt valami nem oké. A hidak nem tudják egymást keresztezni, mi? Gondolom én.
Fú, te idióta, te! Ja, hogy a híd az nem tud olyan hosszan menni? Értem! Jaja. Bizi buzi. Ez buzi. Már semmi sül meg a rész. Ha mit csináljak? Hát most... Upgrade-elj valamit. Vagy építkezz, amit akarsz. Az van, hogy így is. Megint felgyűlt. Megint felgyűlt a szén. És ez miatt nem gyártódik a többi, mi? Jaj. Hát most egyelőre lekötöd róla. Ürítsed már le ezt a jó kis szilíciumot ott nekünk, vigyed! Oh, de fekszi nyomja! Jó, hát itt még ezt gyakorolni kell, de... Azt mondja... Most úgy, mivel várni kell, úgy elmennék a telefonomért, csak rájöttem, hogy nem vettem föl gatyát. Lesz elefánt is az adásban! Na most ez elment, igen, tehát egy baráti összejövetelen elment, hogy én közöltem velük, hogy én gatyában alszok. Akinek nem tetszik, az ne aludjon velem egy szobába. Ennyi. De hibás mondat volt egyébként, mert rájöttem, hogy hülyeségeket beszélek én ott. Hello, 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 ne engem lőjél már, nem látod, hogy építkezni próbálok itt a magam béna módján? És szétlőd. Ah, persze. Mert engem priorizál, ha lehet engem lőni, akkor miért lőne mást? Már megint túl sok a szén, megint leköthetett. Nem sok a szén. Jó lesz az. El fog fogyni. Semmi, hát ezért felhasználja. Csak amíg telíti a futószalagot, egy semmi hely nincsen benne, addig a szilikont nem tudja kiköpködni megfelelő mértékben, de rajta van. Rajta van, mert fogy a szén a futószalagról, csak időt kell neki adni, és akkor utána jó lesz. Jön a kaja illata, már éreztem a nagy szobából. Gyere csak ki, papi. Na jó, megnézem a telefont. Hogy fogom megoldani? Tudom már, hogy fogom. Nem röhög, együtt érez. Én nem látok most úgyse semmit, mert a kaját rendezem. Hadném, mi a... Ó, már lejön a csó. Ó. Hát ez a főzős live. Csak az a baj, a fenyves még mi nem csinálta meg nekünk ezt a sörös dolgot. Pedig ennénk belőle már. Na itt vagyok. Hát láttuk a köműves dekoltást, bazd meg. Vá, az jár hozzá. Ja, az jó. Jaj.
Ajki. Akkor akkora zuhanyzót kívánok neked, mint ami Olaszországban volt, hallod? Be is se fért, alig bőtt. Azok már nem tudtam hova behúzni. Na az a zuhanyzó, az az igazi büntetés volt tényleg. Nem tudtam összehúzni már annyira magamat, hogy nehogy leszakítsam a hasammal az ajtót. Na, indítsd el a cuccat. Hadd menjen a következő hullám, már csak ezen kívül. Ja, egy lesz már csak, ja. Jaj-e. Tehát elvileg a teszéket gurul is, nem? Igen. Így nem kell felállnod belőle, nem? Hát lehetett volna úgy is csinálni, csak ehhez gondolkodni kellett volna. Ja. Az arany ezek hallja. A fal felé mennek? Nem, jó. Uh-huh. Nem. Nem, a fala, a falat azt kerülik. Uh-huh. Ott hiányzik egy a szétosztó, látod? Alapból is. Hú, az már kemény legények ezek. Hát inkább az, hogy nem volt ott a beizzítva a lőszer. És mi az a másik kettő, ami ott van, az az árk, meg azok? Hát van, ami olmot lő. Uh-huh. Meg van, ami... Azt tudjuk, a légi. Itt vannak a tornyok, hogy Scorch, az megégeti az ellenség közeli földi egységeit kis távolságra. Uh-huh. Elektromos szikrákat kelt a földi célpontok között. Az tök jó. Abban most belenyomtuk a szilíciumot. Az lesz az erős energiasugár közeli földi célpontokra, gondolom áramból. Ez a lenszer, ez lesz majd a mi. Ez lesz majd a mi fegyverünk, a lézerfegyver. Azaz. Annak gondolom, annak az Isten árama se lesz elég. Nyilván. Ha mehet az utolsó hullám, hadd szóljon. Szeretném, ha feltölteni magát lőszerrel, mert nem nagyon van benne. Ja, mert most így kevesebb rész is jön. Mi, ha megabrédelnéd egy kicsit a részkiszedőket ott, ahol, amik töltik itt? Hát vagy mondjuk, mivel már nem oda kell, ezért átirányítom oda. Az is jó. Akkor, ha feltöltjük lőszerrel, valószínűleg jobb lesz a helyzet. Uh-huh. Az a fej. Azaz. Hiányzik ám a jó kis olasz teljes kávé, hallod? Az hiányzik, bassza meg. Azt nem tudjuk reprodukálni. Nem tudom, hogy csinálták, de olyat mi nem tudunk. Hát főzték frissen a kávét hozzá. De hát én is otthon főzöm frissen a kávét. Mondjuk lehet, hogy az ő kávéjukat kéne itthon frissen főzni. Lehet, hogy meg kellett volna kérdezni ott, hogy milyen kávét isznak, hogyha, és akkor abból kellett volna hozni. Igen. Nem baj, de figyelj, mindig tanul az ember, tehát most már tudjuk, hogy mit kell hozni. Ja. Na, oda nézek, már lilák. Ja, olyan fura színük van, de hát... Ezek ilyen robbanósok egyébként. Most még három nagy van, az vége. Aha. Szektor megvédve. Ne. Hát jó, megvettük a szektort, van egy csomó, hát a kutatásban menő szilikon vagy mi a tököm, az az, ami itt nagyon tud pörögni. Ott visszarakom a részbányát, hogy ne fogjon el, és akkor tér.